Külön kiemelném az azonosító jelvény hiányát a rendőrökön. Ez egy külön botrány a botrányban, mert több szempontból is sérelmezhető. Egyrészt a rendőrségi törvény világosan és egyértelműen megfogalmazza, hogy a rendőrt az egyenruhája és az azonosító jelvénye vagy a szolgálati igazolványa igazolja. Na most onnét kezdve, ha valamelyik eleme hiányzik ennek a rendőri mi volt igazolásnak, onnét kezdve nem várhatja el a rendőr azt, hogy a vele szemben álló és általa felszólított személy engedelmeskedjen a rendőri felszólításnak. Tehát lényegben a hivatalos személyi mi volta nem egyértelmű a polgár számára. Az Alkotmánybíróság leszögezte egy 2000-es határozatában, hogy a rendőrség nem arctalan tömeg. A civil kontroll érvényesülése akkor biztosítható, ha a polgár a vele szemben jogellenesen intézkedő rendőrt be tudja azonosítani, és utóbb, ha kell, az ő megverése, bántalmazása, súlyos sérülés okozása miatt föl tudjon lépni, feljelentést tudjon tenni, panaszt tudjon tenni, majd pedig kártérítés igényt tudjon érvényesíteni. Ez hiányzott. Éppen most láttam a dokumentumfilmekben, hogy a november 4-i képsorokat, hogy a szovjet tankok begördülnek Budapest utcáira éppen 50 évvel ezelőtt. Most azokon a tankokon is volt még azonosító sorszám. Tehát azért azt gondolom, hogy legalább ez alatt az 50 év alatt ennyit fejlődjön már a magyar közbiztonságért felelős hatalmi szervezet, hogy legalább ezt a minimális követelményt teljesíti. Most pedig meg szeretném kérdezni véleményüket, csak ilyen szúrópróbaszerűen, hogy felolvasok néhány rendelkezést a rendőrségi törvényből, és kérem véleménynyilvánításukat abban a tárgyban, hogy önök szerint ez a rendelkezés érvényesült-e akár szeptember 18-án, 19-én, 20-án, vagy október 23-án. Például a rendőrség tiszteletben tartja és védelmezi az emberi méltóságot, óvja az ember jogait. Nem, egyes pont nem. Feladatköve. A rendőri intézkedés nem okozhat olyan hátrányt, amely nyilvánvalóan nem áll arányban az intézkedés törvényes céljával. A rendőr nem alkalmazhat kegyetlen, embertelen vagy megalázó bánásmódot, az erre vonatkozó utasítást köteles megtagadni. Nem tagadta meg. Sőt, a rendőr az ilyen magatartás tanúsítójával szemben annak megakadályozása érdekében szolgálati beosztására, rendfokozatára, személyre tekintettel köteles intézkedni, azaz megakadályozni ezt. Nem akadályozta meg. A rendőr gumilövedéket csak felfegyverkezett tömeg ellen használhat. Nem volt. A bántalmazással kapcsolatban. A ütés lehetőleg a támadó végtagot érje el gumibottal, kerülni kell, hogy az ütés fejre, derékra, gyomorra, hasra irányuljon. Nem szabad bántalmazást folytatni akkor, ha már a legyűrt személy ellenállása megtört. Gondoskodni kell arról, hogy a felszólított tömegosztatáskor elhagyhassa a területet. Nem biztosították. Hát nem folytatom tovább, mert azt hiszem, hogy nagyon sok ilyen rendelkezést találunk. Mi nem csak a rendőrségi törvényben, de a büntető törvénykönyvben is közel 20 olyan törvényi tényállást találtunk, amely megvalósult akár október 23-án vagy korábban is, szeptemberben, és emiatt összevont, megalapozott feljelentést fogunk tenni a jövő héten, csak szemezgetve a büntető törvénykönyvi tényállásokból, bántalmazás hivatalos eljárásban, súlyos testi sértés, kényszerítés, a gyülekezési szabadság megsértése, hivatali visszaélés, és még hosszan folytathatnánk a sort. Ezek az intézkedések megvalósítottak tömegesen ilyen bűncselekményeket, ami elfogadhatatlan. Elfogadhatatlan az is, hogyha kiemeljek egy esetet a sok közül, hogy pusztán azért, mert egy emberen egy olyan póló van, ami egy turulmadarat és egy Nagy Magyarországot ábrázol, és meg rajta van az, hogy Kárpátia, és ülnek benne egy sörözőben a Rákóczi úton, és bejön 5 rendőr, és senki nem csinált semmit, majd pedig ez az 5 rendőr nekiesik, agybafőbe veri ezt a 2 embert, amely közül történetesen egyik a Kárpátia együttes tagja is, és utána, mint akik jól végezték dolgokat, távoznak, de csak azért, mert kamera működött a helyszínen. Ez azt hiszem, hogy ugyanúgy elfogadhatatlan, mint ahogy a többi ugyanilyen jogsértő rendőri cselekmény.
Még egy szubjektív élményemet szeretném elmondani, amikor október 23-án szolgálatba kellett helyezni magunkat, hiszen nagyon hamar megindultak az intézkedések a Kossuth térről álláspontom szerint és álláspontunk szerint jogellenesen kiszorított tüntetőkkel szemben. A Gyorskocsi utcában a folyosó, rendőrség földszinti folyosóján 4 ember már fejjel a falnak szorítva állt, és véres volt a fal. Tehát nem amiatt lett véres, mert ők ott voltak most, hanem azért, mert úgy tűnik, hogy folyamatosan és rendszeresen ez a gyakorlat a rendőrségnek, hogy az előállított tüntetőkkel szemben ilyen megalázó, embertelen bánásmódot tanúsítsanak. Ez is elfogadhatatlan. Munkánkat folytatjuk tovább egészen mindaddig, amíg méltó és méltányos kártérítésben részesülnek mindazok, akiket meghurcoltak. Ennek érdekében mindenkit arra bíztatunk, hogy akit ilyen jogsértés ért rendőrség részéről, vagy aki ilyet észlelt, az ne habozzon, ne féljen megtenni a feljelentését egyrészt a budapesti nyomozóügyészséghez. Ennek az adatai, elérhetőségei, hogy hogyan kell ezt megtenni, a honlapunkon megtalálható, a www.nemzetijogvedó.hu honlapon. Arra különösen felhívom a figyelmet, és erre gyakorlatot tapasztaltunk, hogy egy olyan formanyomtatványt tesznek az ilyen tanú elé, aki valamilyen sérelem miatt, rendőri sérelem miatt feljelentést tesz, amelyben apró betűkkel ott van, hogy kárigénye nincs, bántalmazás nem érte. Tehát nagyon kérem a eljáró érintetteket, hogy figyelmesen olvassák el azt a jegyzőkönyvet, amit eléraknak, mert ilyen, hát hogy úgy mondjam, trükkökkel is találkozhatnak. És ami a végén a legfontosabb, arra kérek mindenkit, hogy érezzen együtt azokkal a meghurcoltakkal, akik még mindig büntetőeljárás hatálya alatt állnak, vagy éppen akár büntetésvégrehajtási intézetben jelenleg fogságban vannak, és a tőle telhető támogatást adja meg részükre, akár ismerősei és rokonai révén, vagy pedig úgy, hogyha azt gondolják, hogy a mi munkánk fontos és szükséges, akkor támogassák a Nemzeti Jogvédő Alapítványt. A támogatás formái és lehetőségei szintén olvashatók a www.nemzetijogvédő.hu honlapon. Mindenkinek emelkedett és méltóságteljes megemlékezést kívánok, és bízom benne, hogy a mai nap folyamán, a mai napi várható események nem adnak többletmunkát majd nekünk, de ha mégis így lesz, akkor mi ott leszünk a helyünkön és végezni fogjuk munkánkat. Köszönöm a figyelmet!